Úgy szívjad be az összes csirkét. Nagyon jó. Tudjátok, nem lennék jó nyomozó. Jó, Oldman. Bye. Hát, bye. Jó, akkor vele se bájologtunk sokat. Haha. Nem, jó. Oda nézz, megnőtt az első tököm. Jó, na hát, nagyon jó. Ott a cél. Oh my god, Mary sister! Hogy jutunk följebb? Jaj, majdnem leestem, itt vigyázz. Kettő. Ez rohadt sok gyémánt. Adjad ide szépen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hány darab gyémánt van itt? 13 darab gyémánt volt egymás mellett. Úristen, very big. Very? Very big. Neked kellett elmenned arra. Na, sziasztok srácok! Szép vasárnap estét kívánok mindannyiótoknak. Hello, hello! Üdv Marci, szia Lonely Wolf, szia Chili, szia Fire Dragon és mindenki mást is sok szeretettel köszöntök. Sziasztok VOD nézők, sziasztok Twitch csetelők, üdv mindenkinek. Mi újság, hogy vagytok, hogy telt a hetetek? Meséljetek valami szépet nekem. Hát elég sok minden történt a héten. Miattam nem tud Cities 2-zni. Jaj. Meg ne sajnáljalak, Fire Dragon. Mindjárt le is csukom a streamet, lelövöm, hagyj játszani. Na, nyugi. Szóval, történt egy csomó dolog a héten, a magyar válogatott kijutott az EB-re, ma is nyertek, hát Románia is kijutott. Azt ne is taglaljuk. A lényeg, hogy kijött a hét elején a Game Awards idei szériája, amelyen kritikusok értékelték hát az idei évben kiadott játékokat, és hát ezekbe ejtöttek össze kategóriánként listákat, amiben a közönség tud szavazni. És hát ennek az indie játékok között lévő pontján megjelent a Venba nevezetű játék, ami egyébként a Game Pass tagja, és Kimi is ajánlotta nekem, hogy játsszak ezzel a játékkal. Úgyhogy ezen most felbuzdulva, vagy lett egy kis időm így vasárnap este, megnézzük ezt a játékot, és megnézzük, hogy mennyire más kategóriát ölel föl, mint az általam legjobbnak ítélt indie idén a Juszánt, úgyhogy ja, van Fortnite OG is, egyébként ez is kijött a héten, jött bele Hamilton skin, és egyébként nagyon kedvet kaptam játszani, úgyhogy jövő hét pénteken biztos, hogy a parti pénteken Forti lesz, de szerintem fogom azon kívül is nyomatni, és meg fog nőni picit az ilyen kis parti péntekes Forti tartalom, vagy valami, mert amúgy régen nagyon sokat játszottam azon a pályán, és nagyon szerettem, úgyhogy valószínűleg lesz megint. Na de, ha már Game Awards és az idei év legjobb játékai, a felkiáltójel 2023 linken el tudjátok érni az idei csatorna összegző kis kérdőívemet, amiben szintén van ilyen kis év legjobb játéka rész, úgyhogy ha van rá egy 3-5 percetek, akkor légy szíves, töltsétek ki ezt a kérdőívet, hogy segítsétek az én munkámat is, és egy kis visszajelzést kapjak az idei évvel kapcsolatban, és hogy hogyan menjünk tovább jövőre. Úgyhogy légy szíves, srácok, ha kitöltenétek ezt a kis kérdőívet gyors, aki még nem tette, annak megköszönöm. És hogy ne csak pofázzak, vágjunk is bele most már a játékba. És hát na.
Ha 2 akunttal kitöltöd, az csalás. Egyelőre 1 akunttal se töltötted ki Firejack. Úgyhogy légy, aki még nem tette, az pörgesse meg. Na, én pedig elindítom a Vembát. És el is küldted? Firejack, azt nézd meg, el is küldted? Én nem vagyok abban olyan biztos. Na. Venba. Átírtad? Jó. Szóval, a játék alapvető koncepciója, hogy egy indiai családban járunk, és valami főzőcskézésen fogunk keresztül menni a sztorin. Ennyit tudok róla. Már így a kezdőkép is egészen érdekes. Egészen kiemelkedőnek mondható. Azért nem nagyon látsz ilyen kezdőképet játéknak. Tehát amúgy komoly. Komolyan indítunk, a grafika az ilyen kis rajzolt stílusú, tök jó. Nézzük meg szerintem. Pláje. Hogy elvette az asztalról a tányért? Ez felettébb ért. Ja. Think well before you dare and never dominate once in action. 1988-ban járunk. Itt van 2 szereplőnk. Még 2, meg még egy harmadik. Középen pedig... Isten? Valaki könyvet lapozgat, miközben az a jány alszik. Living already. Mit nyomjak? Space? Space. Hey, oh sorry, did I wake you? What time is it? 8. How are you feeling? Nauseous vagy tired? Nem tudom, mit jelent a nauseous, de tirednek nézzünk ki, úgyhogy tired. Just like yesterday. Egyelőre tök könnyű a játéknyelvezet, azon kívül, hogy azt az egy szót most nem tudtam. Nagyon kis letisztult. Ez a kettő. Okay. I call your school and say you can't come in today. Aha, szóval ez egy kislány, és neki az apukája valószínűleg. I was just about to leave for work. You should go back to sleep. Hát ő elmegy dolgozni, de mi aludhatunk tovább. What about your lunch? Mi lesz az ebéddel? There is some leftover idly butter and garlic chutney from yesterday. You can steam some idlis quickly. Mi az idlis? Idlis. I don't know if I can figure all that out. It's okay, I was just about to leave. It just idles. Very easy. Az gondolom, ami kajának a neve. It will take me too long, Venba. Don't worry. Venba a lánynak a neve. I can just survive on the coffee machine. Ez biztos sok ember átérzi. Meg fogjuk csinálni, én azt mondom. Wait 5 minutes. Venba, really, it's fine. No, no, no. I need to make lunch for myself anyway. Just tell the school. I'll be done in a minute. Jól van, fejezagon, értem. Oké. Egy kis egyszerű válaszokat ad az apuka. Na, elkészítjük neki az ebédjét. Ha végre kikelünk az ágyból.
mondjuk nem tudom, ha én Venba helyében lennék, először így a fürdőszobát irányoznám meg, és megfésülködnék, mert addig én semmit nem tudok csinálni egy nap, amíg így áll a hajam. De ő nem tette ezt. Ő most halálfáradtan itt föl fogja égetni a konyhát, mert félig alszik. Oké, let's get this done fast. Oldó. Itt egy könyv. Should I try mother's recipe for once? The way I make idlis never as soft as hers. And they would always cheer me up when I'm feeling sick. I should just make them her way today. If the recipe is still readable, that is. Na nézzük. Azért nézd meg, Fire, hogy beküldted el amúgy. Micsoda zene van? Na, receptes könyv. Tools. Idli plate, towel, cooker. Ingredients. Water, butter. Holes to let steam through. Okay. These also have holes so butter can cook. Make sure to... First, this method makes the idlis a lot soft. Na várjál! Várjál, meg kell még egyszer nézni. Nem olvastam el teljesen, csak itt a hiányos részletet hagytam ki. Aha, tehát az alsó ilyen kis pöttynek az ilyen alatta kell legyen. Jó. Idli plate. Várj, idli plate. Várj. No point putting a plate without butter in the cooker. Idli butter. Várj, akkor rakunk bele. Nem rakunk bele? Akkor tóvára rak? Hova rakom? Hova rakom? Na várj, az első főzésnél akadunk. Na várjál. Na, nézzük meg a hintet, van hozzá hint. Akarom használni a hintet. Put a towel on each idli plate before put the butter on. Tehát a towelt az idli plate-re. So think the alignment of the plates matter. Make sure that each plate's butter slot is there above the steam hole, you know. Tehát towelt erre rá. Igen. Most erre rá. Aha! És most bele. Legyen így, igen. És ezt is újra? Jól van benne, igen. Hát ott a lyuk és fölötte ez. Oké. És akkor most el kell fordítsam így, ugye? Igen. Úgy. Hát én vagyok az Isten, bazd meg. Hát senki más nem tud ilyen jól főzni. Ti így csak zacskós levesé jutottatok? Na én még addig se.
Akkor elküldted Fire Dragon szerintem. Na, akkor most kapcsoljuk be. Close the lead. Mi az, hogy close the lead? Na mondjál még egy hintet. Jó, put a törve each. Igen. Igen. De az jó. Vagy így kell, hogy legyen? Ja! Ja, waterke, várjál. Beleöntöttük a watert. Most rá tetejét, nagyon jó. És most működik, jó. Na. Meg vagyunk. That should be long enough. Let's remove the lid and see how it turns out. Oh, it's done. Na, elkészült az első kajánk. Like it was yesterday, ezt az achievementet kaptam. Kis mosolygós kaja. Oh wow, even took the time to make our faces. I think you forgot about my bird too. You really didn't have to do this. What else could I do? My husband can't figure out it. Venba, I told you to go to sleep. You've been feeling sick and exhausted. You didn't have to cook. It's not a big deal if I skip lunch once. Pavalan! You are making me choose between resting and letting you starve. That's not a fair choice to me. Való igaz amúgy. You are not letting me starve. I know, but that's what it feels like. And even if I had let you leave. Azt mondja, hogy I couldn't sleep peacefully. What will I do for lunch? Mit csináljunk ebédre? I still have had to cook as exhausted and as sick as I am. You just wouldn't have seen it. I don't have a coffee machine here to survive on either. Is it so hard for you to cook even on days like this? You are right, sorry. Did you look for tickets back home? Yes, it's expensive, but we can manage it. Valami jegyet vesz nekünk. So do you think we should go? I don't know. Let me ask the boss again if he can make me full time. But unless the school gives you more shifts, or my boss changes his minds. It's going to be tough to stay in Canada. Aha, Kanadában laknak. You know there are other options, but I wouldn't mind going back. I'm sure I can teach again at my old job. There's nothing really keeping us here. That would be nice. Okay, well, why don't you leave with me now? I will walk you to the doctor's office before I go to work. Oh no, I'm sure all I need is some sleep. You've been saying that for 2 days now. Come on, I will walk you. Doctors are free here. Milyen jó, hogy Kanadában ingyenes az orvos. Szia Dani, halihó! Igen, olvasgatom az évértékelőket. De van egy ötletem, Dani, azt majd elmondom neked. De aki még nem töltötte ki, felkiáltójel 2023, és nagyon kérlek, hogy töltsétek ki. Na,
Főrakta a kis pötyitanő. Meg a kis karperecek sem maradhatnak el. Venba, are you home? What did the doctor say? Na, hazaért. So the boss didn't even consider it. Unless a miracle happens, I say we start packing. But what's with you? Én már szavaztam Game Awards-ra Fire Dragon, meg annyira szerintem nem érdekes ez a szavazás, főleg, hogy a fele játék nincs benne, amit itt szerettünk. Ezért kell kitölteni a saját évértékelőt, mert abban olyan játékok vannak, amiket mi szerettünk. You never told me what the doctor said. Well, I think you should eat first. Okay, it is again. Rácsapott a kezére. What has gotten into you today? A kis mosolygós fel. Hát nyilván nem lövöl a meglepetés Dani streamben. Majd megtudod. So I guess that means we have a reasons to stay. Amúgy nem akkor nem a lánya, hanem a felesége. Csak ugye Indiában úgy van, hogy a lányokat már fiatalkorukba hozzáadják valami kis idősebb csávóhoz, nem? Tehát a lány azért jár iskolába, a csávó meg azért dolgozik. I mean, raising a child back home wouldn't be so bad either. But there's a chance at very different life here. It's only going to get more expensive too, and we are barely scrapping by as it is. 293-as streaked van? Minden streamen itt voltál az utóbbi 2 évben nagyjából? Azt a kurva. We can't provide everything other parents would be able to. What if they resent us for that when they grow up? Maybe moving back to India is the best option after all. Vissza akarnak menni? But then they could resent us for taking away this opportunity. What do you think, Venba? Why aren't you saying anything? I don't know. It's funny to see you worry like this. Are you not worried? I don't know. I feel very calm for some reason. That makes one of us. Pavalan, don't worry. A Pavalan a csávó neve akkor. Don't worry. I'm sure they will turn out just fine. How can you be so sure? It's our child. Akkor van gyerekük? How else could they turn out? Vagy még nincs gyerekük, csak csinálni akartak, igen. Being outshone by one's children is a universally desired from... Nem tudtam elolvasni. Na ott a gyerek, ott vannak ők, és már 94-et írunk át, tehát időben ugrottunk egyet, és már van gyerek. Gondolom teres volt a nő. És nem tudtam elolvasni, gyors volt. My name is Pavalan, sir. Pavalan, sir. Kavin. Na, fölnőtt a nő. Where did you run off to? Kavinnak hívják a gyereket?
Sir, it would be my privilege to work with you. Pardon me, sir. I don't have time to play Kevin. I have a lot of work to do. Szegény csávó próbált telefonálni, az anyja meg bazd meg röstelkedik a gyerekkel. Yes sir, I've managed transport of hundreds of units of inventory per day. Pardon me sir. Ez meg nem érti sose, hogy mit mond a főnöke, bazd meg. Kevin, there you are. What are you wearing? Where's your shirt? It's a cape. Take that off, let's get you dressed. No, I like it. That job was in India, sir, but... Kevin, wait there, don't run. Ott megy a gyerek. Talált egy köpenyt. Kevin, come back here. This has become a routine now. Szegény asszony teljesen ki van. Yes sir, Bachelor of Science in Physics sir. Hogy mit telefonál, azt mondjuk nem értem, de azt értem, hogy itt az anyja itten. Hát kergeti a gyereket. Éjjó, that towel is so dirty da. Here, where this skirt canna. Skirt? Az, skirt. Igen, Dani, indiaiak a főszereplők. Szóval shirt kanna. No, but sir, you can't just take me on a probation, maybe. I'm driven, self-started and quick learner, sir. Put this on, can I hurry up now? But I don't want to. Speak in Tamil Kaban. Amikor anyád a teljes neveden szólít. I can't even understand what you're saying. You don't have to pay until then. Please, Kana? I understand, sir. Yes, good boy. Na, felvette a pólót. Okay. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you for considering me. Good day. Na, továbbra is tudtam meg, hogy a csávó mondjuk mit csinál, de a gyerek fölvette a pólót. Hello, Mr. Bachelor of Science, what happened? Ő valami tudós? Same old. Nagyjából értem amúgy, igen. I didn't buy the hundreds of units of image. Sorry, I'm telling you, it's time for it to go. That's not early and... Na, igen. I helped out in a grocery store when I was 20. 12, bocsánat. And you were paid in candy. Oh well, I've only worked as writer back home. I don't see myself getting a job for that here. Not with my English. Hát tehát író volt Indiában, de itt Angliában, vagy hát Kanadában nem szeretne, mert hát nem olyan jó az angolja. I spent half of these calls asking them to repeat themselves. Na, nem erőltetem. I should watch cartoons with Kevin. If I can understand those shows, maybe I can understand these people too. Yay! We can watch Batman together, appa! Yes, but your son is going to forget Tamil at this rate. Did you know his friends call him Kevin? Kevinnek hívják, hát mondjuk ez nem meglepő. What's wrong with that? Speak in Tamil, da! Well, what's wrong with that? It's only one letter that's different anyways. Azért, mert mi ezt választottuk neve neked, vagy mert a nevek történetet mesélnek el? Na, ez lesz. It's a way for people to learn about you and where you are from. You shouldn't be afraid to correct your friends. It's your name after all. Who else is going to tell them? And Kevin means beautiful. It's such a lovely name and it suits you as so well. Gyönyörű szépet jelent a Kevin név.
az anyja szerint teljesen ráillik a gyerekre. Hát mondjuk elég érdekes szemei vannak, de egész szép gyerek valóban. I don't want to be beautiful. Nem akar gyönyörű lenni. I just want to be Kevin. Ő Kevin akar lenni. Capja is csak rög ezem. He's brighter than us, Venba. He's learned to adapt. We haven't it. You know here's yesterday's English quiz. He did? Really? Good job. We should celebrate the Kana. What do you want to eat? I make something special. Átment az angol teszt, és ezért főzünk neki valami finomat. Hát persze. Oh! Can we order pizza? Speak in Tamil, Kevin. I want pizza. Mi lenne, ha valami jobbat csinálnánk? Vagy ha mi csinálnánk otthon valamit? Kriszi, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 16. hónapos szabodat! Azt a mindenit, az már hatalmas nagy. Hát mindjárt másfél év. Nagyon szépen köszönöm a folyamatos támogatásodat, Kriszi, és szia, szép vasárnapot. Mi újság, hogy vagy? 1000 éve? Na, ne szóljuk le a pizzáját, tehát nem mondjuk azt, hogy valami jobbat, hanem elkészítjük neked itthon. Like parotta. Dózsa. Idiapam. Gidózsa. Biryani. Karidózsa. No, I'm tired of all of these. I said I'd want pizza. Ő nem akar indiai kaját enni, ő pizzát akar. Extra cheese. Extra toppings. You eat pizza all the time. Kevin. Have you ever had putu? No. What's that? Well, I've only seen my mother make it before. It's a lot of fun to make. Reminds me of racket. Racket? Yes. A lot of steam comes out when you make it. Tudja a kis csávó milyen jó. De most mutatunk neki valami új indiai ételt, amit még mi se készítettünk kell, csak az anyánk. It looks just like rocket launching. It does. Yes. But you know what? Let's just order pizza. Ez a befolyásolás, ez nagyon jó. Ezt kell amúgy csinálni. Akar valamit a gyerek, mondanál neki valamit, hát de ez mégiscsak, de ha akarsz, akkor és akkor már nem mersz ellent mondani anyádnak, mi? There's no racket, but you get a nice cardboard box. Will it really look like a rocket launch? Ez egyből felizgatta a gyereket. Do you want to see? Na! Újabb főzés. Alright, let's get started. I haven't made this before, but Amma has a recipe on it. Hopefully it's readable. Where's the rocket? Én már nagyon kíváncsi a rakétára. We need to make the flour first, da. Na, be a zenét. No. Ingredients: 500 g rizs és víz. Azt mondja, első lépés, blend 500 g rice. Aha. Na, azt mondja, rizs, oda bele a rizs. Oké. 2. Separate fine rice from chunks. Aha, tehát indítsuk be.
Nagyon jó. Én oké, készülök legben holnapi napra, legalább csak 3 napos hét lesz, mert ott a beszélgetés csapat lesz csütörtök, pénteken, hoppá! Na, tök szuper. Na, jó, tehát el kell szeparálni. It should take the sieve over the will catch everything. Oda várjál. Hogy erre? Erre. Igen, ide kell kiszórni. Ott szórjad. Tök menő az a zene amúgy. Na, ott kiszórtuk. Oké. Valamit kell csinálni ezekkel. Visszarakni a tálba mondjuk. Vagy bele a vízbe? Rakjuk bele a vízbe? Aha. Vagy az nem jó így. We need to find a way to use all of it. Elrontottuk? Elrontottuk. Hiányzik ugye ez a 3-as lépés. Ja, most újra kell csinálni, várjál, igen. Jó, ezt beleraktuk ebbe, és kiszortuk, ami kell. Aha. Újra felhasználjuk a csánkokat. Hoppá, hogy ne menjen kárba. Hát indiaiak vagyunk, ugye nem mert kárba az étel. Hoppáré. Az utolsó cseppig ledaráljuk az összeset. Úgy, na és most már nem maradt több, most rakjuk bele a vízbe. I think this is perfect. Why does this feel like flour even though there was so much water? We have to mix the water and flour little bit for little by little. The final consistency should feel like slightly wet sand. Alright, that wasn't too hard. Ama! When will we get to the rocket? Csak a rakéta érdekli. Na! Következő lépés. Megint le van tépve a lap fele. Flour coconut. Aha, ebbe az oszlopba. A legaljába kell a vizet önteni. Na, várj, ez a legalja, oda kell a vizet rakni. Oké. Jó, akkor ide bele a vizet? Igen. Utána 3 TBS off, meg 4 TBS off valami. Flour coconut. Na vajon melyik lát melyik? Melyik lehet a színes, meg melyik lehet a izé? Ez a putuflár, ez meg a coconut. Ez ilyen sárgás, szóval gondolom ez a fehér.
Tehát a színes a kókusznak. Igen. Akkor próbáljuk meg kókusz. Egy evőkanál kókusz. Utána 2 evőkanál ilyen. Kriszi, te hazudsz nekem. Hát ott van, hogy a színes a izé. Hát itt színessel a izét ábrázolja. Ezt. Itt elő, the coconut layers as far away from each other as possible. Akkor mégse hazudsz, a színek hazudnak. És egyébként évértékelő kérdőív ott is van a chaten. Ha még nem töltöttétek ki, töltsétek ki. Jó, akkor Kriszi mégse hazudik nekünk. Kokusz. Egy ide, egy ide. Kokusz. Oké. Oké, rakjuk ide rá. Rakjuk oda rá. Rakjuk oda rá. Igen. És on. It's lunchtime, Kevin. Kevin, bocsánat. Na most fog rakéta lenni. Hatalmas rakéta. Wow. That was so cool. Venba, I can't believe it didn't fall. Ama! Gondolom az azt jelenti az anyát. Can we do that again? Persze, újra. Jól néz ki ez is. We are unable to offer you a secondary teacher position at this time, however, we encourage you to apply again next year. Az apa dolgozott tanárként, ugye? És nem vették föl. Is he asleep? I think so. Kevin? Jó, alszik a gyerek. Yes, he is. Good. So that interview. Ha már így összejöttünk, így a víz összehozott minket, az Aqua Mineral, a Kongas, H2S4 összehozott minket. Vagy valami ilyesmi. Köszönöm szépen a követést. So that interview. Another dead end. Yes. I think I knew that before I took the call. No relevant Canadian work experience. Aha, tehát nincs Kanadában relevanciája annak, hogy ő itt dolgozhasson. Köszi az imást. We'll keep you on file. I don't know. Emir a neved, aha. Csak R van az elején, azért nem tudtam kiejteni. Szia, üdv itt. I feel like I deluded us into thinking we can make it work here. Well, don't worry. I go to the employment office again tomorrow. What? I know you don't like Suresh. Ez a Suresh. Suresh. Bármi is legyen az. But I think you should take that sales job at his company. Ja, gondolom az ember neve. Akinek dolgozik most. Legyen az. And we barely know anyone. We are not in a position to pick and choose our help. I thought moving here would be a chance to start over. But even here, we still have to beg people like Suresh. It's not begging. I know. I call him tomorrow. Thank you.
But honestly, I think you are more qualified for sales than I am. I mean, the way you sold Kevin on the Putu today. You are really good with kids. I can't believe you are having a hard time teaching in school. Well, it's not like teaching back home. It makes me worry about Kevin. Why? Well, back home, I could get the class to laugh, open up, get them in the mood to learn, you know, but it's harder here. What does that have to do with Kevin? I just feel that there's a wall between me and my class. I can't connect with them. They lead very different lives than we did. And I feel that same wall growing around Kevin. How do you mean? What if I can't connect with Kevin? Azon aggódik, hogy nem tud eléggé közel állni a gyerekéhez. Nem tudom, hogy jól értettem, de akkor most ő is tanárként dolgozik jelenleg? És hát ő azt akarja, hogy visszamenjenek Indiába, mert hogy itt így nem nagyon tudnak érvényesülni. Vagy most csak elképzelhető, hogy mi lenne, a tanár lenne, mert ugye a férfi meg azt mondta, hogy a nőnek inkább lenne esélye itt elhelyezkedni, amiért ilyen jól bánik a saját gyerekével. De a nő meg nem hiszi el, hogy a gyereke kötődik hozzá. Tehát valami ilyesmi volt most. It's hard to even talk to him. Ez egy átlagos szülői probléma szerintem. Ez a második, én ezt fogom nyomni. The other day he told me he wished he had his own room, like his friends. He said he needs his privacy. Aha, szóval az a baj, hogy mivel túl szegények vagyunk, és túlságosan kilógunk innen, ő nem fog a barátaihoz hasonlítani, úgymond, és ezért ő rosszabbul érzi magát, hogy neki ilyen szülei vannak. Valószínű. Tehát ugye a saját szobát akarna, most ez elhangzott. What 5-year-old needs privacy? Can you even imagine asking for something like that when you were a kid? It's like he's in different world than us. Ez egy nagyon fontos mondat. Ugye már különböző világban él, mint a szülei. Well, it's more than just that. He brings it back every day with some excuse. I don't know if the other kids make fun of him for it, or if he's embarrassed. I don't know, I'm worried. These things bother me too, but we choose to bring him up here, not him. We did it because we thought he'd have a better life here. And he does. This place comes with better education and opportunities. But it also comes with its own culture, language, values. Igen, tehát azért jöttek ide, hogy a gyereküknek jobb legyen. És a nő ugye aggódik, hogy nem illeszkedik be. A férfi meg pont azt mondja, hogy igen, de ez ezekkel jár, hogy ez alkalmazkodni kell. We can't pick and choose the ones we want and ask him to ignore from the others. I think it's natural that any kid wants to fit in, right? Yes, maybe. It's just scary. Don't worry, Venba. He will turn out just fine. How are you so sure? He's our child. How else will he turn out? Jó, ez aranyos. Bár nem feltétlen tud amúgy ezzel mit tenni mindig egy szülő, de tök aranyos. Those fan from the resolve respect like her fan from the lead. 95-ben járunk. Hány év telt el? Egy év telt el szerintem. Szóval most 6 éves a gyerek. Go on. Tell her. His name is Pavalan. He's my dad. P-A-V-A-L-A-N. Nagyon jól tud befűzni a gyerek. She says Appa
is not at the office. Does she know what time he left? Do you know when my dad left the office? Okay, well, does she at least know if he came in today? Did you see my dad today? Ask her if he usually leaves with anybody. Maybe we can call them. Does he usually go home with someone? Nem értem, hogy miért vannak egyébként elhomályosítva néha ezek a szögborékok, de biztos van értelme. She says no, that usually leaves alone and he's very quiet. She says all the sales staff left at 5 p.m. today. She says he must have left then too. Okay, thank you. Tehát nem jött haza az apukája? És most megérdeklődték, hogy vajon hol lehet. Why are we walking through the park, Anna? Do you think Appa will be here? I don't know, Kana. Some things your Appa loves to walk instead of taking the bus. If he decided to walk home from the office, it shouldn't be through here. But the lady said Appa left at 5. Te leszel az első, Barni, te leszel az első. Puszillak. Szia. What's taking him so long? Do you think he went somewhere else first? But where would he go for this long? I don't know, Kevin. Enough with your questions. Szegény gyereket nem kellett teremteni azért. Sorry, Kana, I'm just worried about Appa. Na, bocsánatot kért, helyes. Why are you worried? Do you think something happened to him? No, I'm sure he's fine. You don't have to stay quiet, Kevin. Kevin, bocsánat. Here, you can ask me anything you want. Anything? Yes, and I will answer it. But only if you can ask it in Tamil. Okay? Oh, okay. I can do that. Okay. Okay, I can do that. Why did that lady say that Appa is very quiet? He talks a lot at home. Oh, look at you go. See? You can speak Tamil when you want to. I don't know. Maybe it's that they don't talk to him. What do you mean? Nothing. He doesn't really like his job, Kevin. Maybe that's why. He was a writer back home, right? Did he like his job then? Oh yes, he loved to write. Szeretett írni. How come I never see him write at home? Well, he always writes when something bothers him. Back home, that used to be every day. Maybe you should bug him more. Azt kérdezzük, hogy hogy találkoztak, vagy... Hogy találkoztak, azt kérdezzük. You know, I'm named after a type of poem, right? Yes, Appa told me. A Venba is a kind of like a haiku. The private school where I was teaching was treating both staff and students terribly. Aha, tehát mégiscsak tanár volt a nő. Szóval nagyon rosszul érezte magát ott. No proper equipment or rooms and horrible pay, so we organized a protest. We had signs and boards and dozens of people. One day we were told the reporter wanted to interview us. We
thought this was a big break. But he was the shabbiest person I had ever seen. He looked like he had just woken up. Was it apa? Yes! Still answered all his questions and hoped for the best. Tehát ő interjúztatta a nőt az iskolával kapcsolatban. A week later, we all read the article that came out in the magazine. But it wasn't an article. It was a poem, or it was a story? It was a poem. It was a Venba. A Georgiast one too. It was about the school, the students, our protests. And it was about me. Somehow, people could ignore our protest, but they couldn't ignore the poem. It received a lot of attention, and as a result, so did our protest. The school was forced to change, and I was smitten. Miért költöztünk ide? It wasn't an easy choice. Pavalan wanted to be with me, and I couldn't imagine being with anyone else. But a lot of people took issue with us being together, and they decided to make it our problem. It was getting really hard to deal with it, so we gambled on a fresh start here and took it. Együtt akartak lenni. Ama, I see apa! Mit veszek ki a nő fejéből? Meglepődött? Meglepődött. Vagy szomorú? Eltörött a szemüvege. Elhányta a cuccait. A Vance-nél dolgozott. Cigizik. Valaki bevert neki egyet. És egy pi rajzolódott ki az arcán ezért. Na most mi történhetett? Nothing, no matter how dear, should be so at the expense of one's honor. 2006? Na, elég sok év eltelt. Diplomázott a srác, és mi már öregek vagyunk. Okay, I just finished cutting up the onions too. I think you should have everything you need. Na várjál, 6 éves volt 95-ben, akkor 2006, akkor még 11 év, 17 éves volt, akkor még nem diplomázott azért, de elballagott az iskolába. Yes, thanks, pa. I go help Kevin pack. A gázrezsóda néz. Kis olajat öntünk. Na! Biryani Gravi. Hát ez a recept ez nem teljesen jó. Layered biryani is really fancy. I've never made it that way before. But I've seen Ama make it the night before we left India. Maybe I can try remembering them.
emlékezni kell, hogy kezdte. Hát... legyen mondjuk ez. Now the beef goes in after... ez a hús. We add all the salt and powders. That order is important. Then add water and let it reduce. How I'm going to remember all of this. Ez volt a jó! Don't worry, I've added all these instructions to the recipe book I gave you. Oké. És akkor most már... bele a hús. Egy kis só. Mi volt utána? Add water. Aha. Jó. Water. Jó. Ami nem biztos, hogy ez az első lépés. There's a logic to see the other, you add these 4 ingredients in. Aha. You want all of them to fry in the oil nicely, but the ingredient you add first will always fry more in the oil than the one you add next. Right, so if you want onions to turn golden brown, they need to be fried the most. Remember, once you add tomatoes, they release so much water, it's hard for anything to fry after. Hiha. Tomato, onion. Jó, rosszul csináltuk. Jó, nézzük meg ezt is. Remember, add all these first. Ez volt az első, amit meg kellett volna csinálni. This ingredient so expensive. Amma, where are you going through all this trouble? It's okay, it's being a thing to another country. Don't know when I'm able to free again. Jó, tehát mindent bele. Először ezeket. Így. Nagyon jó. So I can never get tired of how great toasted was pleases me. Amma, I wish you could see how much this costs here. You would lose your mind over these prices. Na, oké. Akkor ezután a hagyma? Igen. Azután a paradicsom? Igen, azután a chili. És azután a gyömbéres paszta. Nem. Nem. Hagyma. Az jó volt. Ez. Jó. Emlékezzünk erre még egyszer csak vissza. Mert ezt a 4-et adta hozzá. A izét utoljára kell belerakni. Oké. Tehát sok vizet ereszt a tomátó. Azt rakom bele utoljára. Nagyon jó. We went through a lot of trouble for the recipe will come up. I'm sorry I couldn't take better care of it. But I'm fixing this now
And I hope Kevin can appreciate it when he cooks these. Na, és akkor most jön bele. Nézzük meg azért még egyszer. Tehát a hús. Oké. Tehát bele a fűszerek, utána a hús, ugye? És a víz. This must be win. I think we just need to let it simmer for 30 minutes and we can start the layering. Na! Eltaláltuk. Gyönyörű szép. Gravy is done. All that's left is the biryani. I hope I can finish it before Kevin leaves. Na! Igen, tehát 1, 2, 1, 2, 3, ilyen sorrendbe kell berakni. Vázdál... Aha, ezt se tudjuk, hogy milyen sorrendben van. 1, 2, 1, 2, 1. Vázdál, let sit, no frame for... At least the second part is salvageable. I think the idea is to put everything in the pot, seal tightly and let it simmer together. The 1-2-3 might refer to the different layers of gravy, rice and other things. But in what order? Maybe I can try to remember. Na, vissza kell emlékezni erre is. Oh, I see. We just add all of this together on top of the rice layer. And that's the final layer? Yes. Tehát a tetején van... Hát az ilyen levelek, a tészták, meg a fehér. Jó, tehát az a teteje. Ez, az, meg az. Hát akkor... ghee, cashews, cilantro, fried onions, mint, saffron milk, rice. Nézzük meg a tejet. Abból csak egy van. Aha, akkor újra. Jó, ha a rizsből, igen, a rizsből még kell. És a kettesből is több van, ugye? Akkor a ghee. Igen. Még egy rizs. Melyikből tudok többet rakni? Egyikből se. Egy, kettő, három. Ebből tudok 2 adagot, de semmi másból. Mit tudok ebbe önteni? Nézzük ezt meg még egyszer. Még egyszer, várjál. On top of the rice layer. Igen, de biztos, hogy a rizs lesz alul. És arra rakunk rá valamit. Például ezt. Meg ezt. Mondjuk még egy rizs. Ez. Mondjuk ez a tetejére.
És ez a tányér minek van? Ó, hogy az alaplé az 1-es, a rizsa 2-es, még egy alaplé a 2-es, a rizsa másik 1-es, vagy nem, az a 2-es, igen, és az összes többi a tetejére, ugye? Ez az! Na! GG várni. I just have to cover it with the lid now. Milyen lid? Ja. Vagy mi? Mi? Mit akar? De ez most ugyanaz, ugye? Ja, a fed... Jó van már. Just need to keep the flame very low and let it all cook together. The rice will fully absorb all the moisture from the gravy, deeply flavoring it. I can't wait. Should be good now. Elkészült. Looks amazing! Mondjuk nem tudom 11 év alatt, tehát 12, hát nem tudom hány év alatt, ugyan 20-30 év alatt hogy öregedtünk meg iskolás kislányból egy nyugdíjas mamává, de az már tök mindegy. És itt van a srác fölnőtt. How is it? Az apja meg kézzel eszi, bazd meg. Oh, so good. Beef really is the best. Oh. It's really good, Emma. I'm glad. I won't get many chances to cook for you like this again. Tradicionálisan kézzel eszik? Jó van, akkor csak a fiú ilyen újvilági már, jó van. Kanállal. Oh, Emma. Stop being so dramatic. I'm just moving out for university. Egyetemre megy, oda költözik. Yes, Kana, but we will miss you. Have you packed everything? It's a long drive. We might have to get gas on the way. Oh, as it turns out. My friends are driving there today after all. So I will be going with them. Oh. This way, you and Appa won't have to drive all day. Na, engedjük azt, hogy menjen a barátaival. Látni akarjuk azt az egyetemet. It would be nice to see all the classrooms and buildings. You can give us a tour. It's not a hassle at all for us to drive you. We'd love to. It's just more convenient. There's nothing to do really. Just a bunch of grey buildings. Okay, kinda sure. Did I even get any of the meat pieces? Csak bal kézzel van, a jobb kéz másra való? Amúgy valóban bal kézzel eszi. Bár a fiú már jobban eszi. De valóban, ez egy igaz állítás, Krisztia, megnézzük. Maybe we can drive there next week, drop off some food. Oh, I almost forgot. Will your friend's car have enough space for some containers?
Számkonténer. Csak pár konténert kéne magaddal vinni az iskolába, kisfiam. I don't know why. I've packed a lot more of the biryani. I also packed some police, pickles and sweets. Did she give all the pieces to Kevin? Amma, I can't take that in the car. Why not? I've packed for your friends too. You can all eat. Amma, they don't want biryani. Ők nem szeretik a biryanit. And the whole car will smell. És büdös lesz az egész kocsi. I don't want them in my dorm either. You don't want any of it? Kevin! I put a lot of effort into making all of this week. I didn't ask you to. Why are you getting mad? I know you didn't ask. But what will you even eat there? I don't know. There are cafeterias, instant noodles, whatever. I figured it out. I can't believe she gave him all the pieces. I'm just eating kuska here. That's not healthy, Kevin. Ha ne feledlen kölke, igen. You can't eat out every day. Literally everyone there will be doing that. I'm just trying to be helpful. Well, you are not. Why don't you just take some of it? You don't have to eat it. I say, no, Amma. I'm done with this. It's a fresh start for me. I don't want to smell like little India anymore. I just want to be normal. For once. Kana. A gyereket ezek szerint csúfolják amiért, hogy ő indiai, és hát nem akarja magával vinni ezt az új kezdetre az egyetemre. Ez amúgy teljesen érthető, csak nem kell leordítani az anyja fejét ezért. The language you speak, the food you eat, the clothes you wear, only you should decide that, Kevin. You don't have to change who are you for us. But just be sure you are not changing who you are for anyone else either. Így van, nem kell megváltoznia senki miatt, ez teljesen jogos. There's a wonderful and beautiful culture that's part of you. It wouldn't be shame if you choose not to be a part of it. Just because you think it's not normal. Then why did we even move here? We should have just stayed in India. Ott akart volna maradni. I'm sorry, I didn't mean to jump. It just... There's no need to create a fuss over any of this. It's not like you are never going to see me again. I visit often, okay? Okay. And I will call every week too. So please try not to worry. Okay? Okay. Na jó van, megbeszélték a végére. Puszi Jancsi. Na megy az egyetemre a srác. Is that dumb? Yes, I think so. Who is that girl? Hoppa! I've never seen her before. Smart kid. This is why he didn't want us to drive. Na, csaja van, azért nem akarta, hogy mi vigyük. Chief of the old block. Jaj, there he goes. I suppose it's good that he is so independent. And makes his own choices, even if they are so incorrect. Our choices were mostly made for us already. Whatever he chooses, at least it will be his own decision. We just have to wait patiently for him to come back to us. Until then, it's just the two to us again, huh? Just like old times.
Amúgy hatalmas igazságai vannak a játéknak. Tök, ami nagyon jó témát dolgoz fel, ez a mai világban egy nagyon fontos téma, úgyhogy a játék ebből tökre ötös. Annabelle-től össze nem tudtam elolvasni. Megint nem veszik fel? Oh, did you Kevin reach the university? Ugye, megint az volt benne, hogy megint nem tudták felvenni a tanári posztra a nőt. Vagy a férfit, nem tudom már melyiket. Did he text or call it? Ó, aggódnak, hogy odaérte a gyerek. No. But we told him to text or call when he gets there, right? Yes. Well, maybe he hasn't go... Oh, he has. I kept waiting and got worried, so I finally called him. He just said he forgot to inform us and hurried to hang up. Jó. Főhívta az anyja, jó van. Már kezdtem aggódni. Oh well, it's a big day after all. I'm sure he has a lot going on there. Oh sure, let your son do as he likes. I'm not going to bother anymore. He doesn't want to eat what we make. He doesn't want to speak in Tamil. He doesn't even want the name we gave him. I'm done chasing after him. Yes, you are right. Oh wait. He forgot his headphones in his room. I was going to bring it to him sometime next week. Itthon hagyta a fejesét. But maybe we should just let him pick it up whenever he's here next. Oh, he did? Of course not, Pavalan. We should help if we can. He uses those headphones all the time. It will be hard for him without them. Without that. What? Oh, you made that up. Is there anything more fleeting than your anger towards Kevin? That's what being a parent is, I suppose. When Kevin said he wants to purpose writing, I always so happy. Finally, something we have in common. I wanted to show him all the works that inspired me and all the poems and stories that I love. And the ones you wrote too. All the stories you read to him as a child were just ones you wrote on the spot. Yes, but I duped, he even remembers that. I don't even know if he can read Tamil literature, much less understand it. I used to wonder why he wanted to turn his back on all the unique and special things his roots have to offer. But after that, night in the park. Maybe he's thinking it's better not to be unique or stand out in any way. And I don't think we can blame him for that. I guess it wasn't the best decision to move. I don't get to write here. You don't get to teach here. It's hard for Kevin to be who really wants to be here. Maybe you shouldn't. You should have stayed. Nah, csak elolvastam. If you're going to suggest, I would have been better off not moving here with you. My anger is going to be anything but fleeting. But come on, I know how much you miss home. Wouldn't you be happier back there? If I felt like I didn't have anyone, then yes, maybe I would be happier there. But I have Kevin. And I have you. Home is where you two are. Felvetették a visszaköltözés gondolatát. De mégiscsak maradnak a gyerek meg egymás miatt. Longing for those who have forsaken you diminishes the beauty of the soul. 2014 eltelt 8 év. Na várj!
Na várj. Az a csávóról volt egy kép, alatta a szemüveggel. Most meghalt? Nem á. Na főzünk. És kapott egy hívást a csávó, a nő. Gondolom a fiától, hogy jön. Úgyhogy csinálunk neki valamit. Hát ezt mondom én. Úgy, meg is sült. Indiai ételeket készítünk a játékban, nem tudom ez mi. Hát majd kiderül. Na, ez csak egy volt a listára. Hát nagy ebédet tartunk neki, érted? Ha meg kell ünnepelni, hogy hazajön. Most még mindig nem tudjuk, hogy mi történt, de gondolom, hogy hazajön. Ez süti? Gondolom süti. Nagyon mikor azt jön a Pestről világ. Nem, még mindig amúgy csak ilyen 40 körül lehet a nő. Vagy 50 körül maximum. De már most ilyen nagymamásat játszik. Elkészült. Nagyon jó. Megvan a süti. Na jön a hal. Igen, nagyon jó a zene. Remélem nem copyrightos. Megtöltjük azt a mindenségét. Acsül a haluci. Nagyon menő. A kis sírfolt megvan ábra. Nagyon jó. Megsült rendel? Biztos megsült. Meg kis olaj. Rakjunk bele egy kis bogyókát. Meg még valamit. Meg ilyen kis paprikát. Hát ez só. Szerintem só. Kis babérlevél.
Bele a kajába. Ekkora kondérba van. Elfogyott a kókusz? Ezt jól láttam? Milyen kis kotyogós ez. Kis bazsalikomod bele. Kukta, az. Kukta. Én is erre gondoltam. Forgassuk meg a kis csirkecombot. Na. Hogy? Mi az, nem bazsalikom volt? Akkor mi volt? Nagyjából pont annyira értek a gasztronómiához, hogy az bazsalikom legyen. Nagyon a sütés hang a kis indiai zenével, ahogy összecseng. Hamarabb lesz kakukkfű? Hát... sajnálom. Ott az ünnepi vacsora. Vagy hát ebéd. Vagy hát nem, minden. És még mindig nincs itt. Nézd meg, a nő már aludt az erkélyem. Csörög a telefon. I cook your favorite. Hi Emma, thank you so much. Sure Emma, I have a lot of plans today, but I think I can stop by for a bit later tonight. Van új message. Lefelé kell görgetni. Super. Sorry Emma, something came up last minute and I can't make it tonight. Nem tud eljönni. Ezért főztünk. Ezért csaptunk ünnepi lakomát. Hát drága volt, kisfiam. Ott rohad el az asztalon. Pedig olyan finomnak néz ki. Még a kis elefánt is szomorú a polcon. És már csak egyedül van a nő az ágyban. Ugye először ketten voltak, aztán ettek hárman, utána már csak a fiúval, és most egyedül. Be happy to inform you that your application for a second teacher position has been accepted. Na végre fölvették a nőt az iskolába tanítani. Most így már 50 éves, most már fölvették. Without one's dignity... Nem tudtam megint elolvasni. Bachelor of Arts. Ez a gyerek? Ez a gyerek lesz? The exact vibe I was greeting for. Maybe just usually side. Huh? Cool down. But I just like to hang it inside. Ja, azt nem tudom mit jelent a THTS. Fine, I just need something unique and interesting here. Na, nem tudtam elolvasni.
Hagy görgessek föl? Nem tudok fölgörgetni. Nem mindegy, kajáról beszélgetnek. LOL. Just fancy in some ways different cultures because there's the three different Toronto must have a favorite dish your mom made or something, right? Feel weird for me to write scene where she isn't even a bit appreciate about the lunch. I must try to even open the lid. Nem tudtam elolvasni. Vagy én olvasok lassan, vagy a szöveg pörög gyorsan. De az egyik minimum. Szerintem azóta majdnem elkezdte szidni az anyja kajáját, hogy nem jó. De most inkább azt írja, hogy megnézi. Átgondolta. Na és most tudok görgetni. Na. Szóval az volt az eleje, hogy yeah, it's fine, just need something unique or interesting here for a school line scene. I was thinking it would be cool if it was like a super table of kids and shared from different cultures. Aha. Tehát most az egyik barátja azt mondta, hogy milyen király lenne, ha ilyen kajákat ennének. De itt van még visszafelém. Aha, és ilyen kulturális napok lesznek, és akkor ezt találta otthon, ezt a kis maszkot, ami ott volt a falon. Na, látod, kisfiam, milyen cool ez a indiai kultúra? Csak kár, hogy 23 éves vagy, azt most jöttél rá. Okay, if I have to give them a recipe, the least I can do is ensure it's authentic. I can't believe Emma didn't take the recipe book with her when she left to India too. True. Hogy elment Indiába. Visszament. Mert a gyerek annyira nem foglalkozott vele. Na. Wow. It looks like she's fixed a lot of these recipes. I can't read Tamil very well, but let's see. Aha, hát ezt fordítsam le, bazd meg. Ez az idliz. Hát ezt csináltuk az elején. This is putu. A putut is csináltuk. A putut is csináltuk. Ezt is csináltuk. Ez volt a rakéta kilövő állomás, tudjátok. Biryami, of course, Appa's favorite. A biryami. Natu kozi kalambu. That's like chicken soup, I think. She made this for me one time when I was really ill. This is the only thing I could eat without throwing up. I must have been around 5 then. I still remember the taste, the smell, and the day she made it. There was a phone call from India. The cooker was visiting. Emma fed it to me, but I think she was upset about something. I wonder what it was. Anyways, if I'm going to feature this recipe in the show, I better cook it once at least. Na, amikor már semmilyen nincs, akkor jut eszébe ez a sok emlék, hogy milyen jó volt.
Ezt eldobta közben. Szájba vágnád a gyereket. How half she's drawn cut pictures of the ingredients needed. I go pick those up first and then I can start putting it together. Na! Meg kell csinálni ezeket. De mielőtt megcsinálnánk, a leginkább témába vágó dolog az 59-es számú skótvic chili szerint. Úgyhogy nézzük meg, az mi. Azt mondja, egy skót a tetőn dolgozza, megcsúszik, és na, újra. Egy skót a tetőn dolgozza, megcsúszik, és zuhanni kezd lefelé. Darling! Kiált be a feleségének, amikor zuhanás közben a harmadik emeleti lakású konyha ablakához ér. Ma csak egy személyre főzzél, mert én a kórházban ebédelek. Na, szóval, receptes könyv. Azt mondja, morzsa plusz víz, ott benne lesz a vízbe, az összekeveredik, és lesz új morzsa, igen, és az megint jó. I can't really read this, but thankfully there's a diagram. It looks like I have to mix the tamarind with the water to extract its essence multiple times. Igen, tehát ez volt az, hogy én oda raktam, beleöntöttem vizet, összekeverjük, még víz. Hát úgy. De még víz. Na, várjál. Vagy adjunk hozzá. Mi? Ja! Rá kellett rakni a tára. Igen. Gyönyörű. Vissza oda. És megint. Gyönyörű. Egy. Csodálatos. A végén még megtanulok főzni. Ne egyétek. The water isn't really changing color that much anymore. I think I've gotten everything I can from the tamarind. Let me add it to the other bowl and see. Oda bele? Meg kell még egyszer szűrni. That's a much as I am going to get, I think. I hope this means the tamarind water is ready. On to the next thing. Na, elég vörös lett a víz, úgyhogy mehetünk tovább. Olaj. Köszi. Okay, well, there's no diagrams in this one. My Tamil isn't the most fluent, so I might not be able to translate this fully. But maybe I can do it step by step. I think I can make out a few of these words. Toast both of the grains first. Just have to figure out the missing parts. And we can go step by step. Although I don't really see any grains. Did I mistranslate something? Na, mit fordíthattunk rosszul? Leaves, chilies, mustard seeds, vagy tamarind water.
Toast both of the grains first. Garlic and ginger? Toast both of the grains first. És a chili? Mondjuk. Were both the things I added grains? What else could it be? Nem. Nem. Nem az volt. Akkor ezek? Nem. Grains. Mit jelent a grains? Sóbors, mondjuk. Nem. Korilevelek. Meg ez. Nem. Mit jelent a grain, srácok? Azon fog elúszni. Both of the grains. Gabona. Hát akkor ez. Mondjuk. Meg ez. Nem. Ez biztos szerintem. Ez. Nem. Na mi lehet? Ez meg ez. Nem. Grease. Russian powder. Ez valami indiai cucc. Majdnem biztos vagyok benne, hogy ez kell, de még mi? Vagy ez, meg ez. De ezt már próbáltuk, nem? Sóborsot. Vagy a kömény, meg a mustárfeed. Igen! Seeds, not grains. I can't count the number of times I've woken up to this sounds too. How is it already smelling us so good? Oh, I can read this part easily. Next, add red leaves and green chilies. Akkor így, meg így. Oh, I must have my words for red and green switched around. Ő cserélte a színeket. Add minced and crushed ginger garlic. Minced. Minced. Jó, a ginger garlic az oké. Minced. Shallots. Igen! This smells so good. It's usually around this time Amma has me waving away for the steam from the smoke detector. What gives out water? Minc neked, bocsánat. Szia Domi! Szép estét neked is, mi újság srácok. Kitöltöttétek már az évösszegző kérdőívet? Szóval first add valami that creates water. Then add water itself. Azt megtanultuk ugye, hogy a paradicsom kiereszti a levét. Így van, és utána a tamarind water. So that's what the tamarind water is for. No idea what this says, but only 2 ingredients left. So, hát rakjuk bele azt a kettőt, úgyis van. A fűszereket. Jó, itt vagyok. This smells is really taking me back.
Amma was upset because of the phone call she got from home. Ja, otthon kapott állást, tehát az volt az akkor. Végre felvették otthon tanának, és azért ment. Jó. Oké. I think I remember now. Ilyenkor volt beteg. I'm sorry, Appa, I'm sorry I'm not there. I know. I thought she was getting better. It's almost the end of the month, so I should be able to send you more money soon. No, it's okay. Let me at least be of use this way. Az apjával beszél? Kiknek pénz kell. Ott van. I can't read this part either, but there's not much to this. Just put everything in and cook it, I guess. Igen, azt mondta. Jó, bele kell rakni mindent. Ögy. Úgy, és rárakni a kotyogót, a vekkert. És így van. Elkészült. Éppen ezt csinálta akkor az anyukája. Igen. I should keep going. Na. Hogy megyek tovább? Kotyogó. Jó, okay. Whoa, it looks fantastic. Chicken stock always has a golden color, but the turmeric is making it look extra nice. Oh man, should we even feature this in the show? Some corporation is going to start selling an overpriced turmeric chicken stock after watching this. Persze most jön rá kisgyerek, hogy milyen menő kaját csinált neki az anyja kiskorában, amit elutasított. Okay, last step. You just have to mix these together, I suppose. Sesame is usually water, but here it's fresh chicken stock instead. That's really cool, wow. I wonder how Chris will describe this to the team. An exotic take on a chicken soup made from a variety of species and aromatics. Cross. Na, koriander és ráz. Okay. It looks great. A lot of easier than I thought. Let's see if it tastes anything like that day. Amma, why are you sad? It's nothing. Did I do something wrong? Oh no, Kana, not at all. I heard from home. Your grandmother. Amma loves her a lot. But sometimes people have to leave and go far away. Meghalt a nagyi. And Amma will just miss her. Why is she leaving? It's natural, Kevin. Everyone leaves someday. Us too. It will happen to everyone. It will happen to everyone. I won't leave you, Amma. Or Appa. Aww.
Nézd meg, 5 évesen még volt szíve a gyereknek. És fölhívja az anyját. Hívd már föl! Humble polish contains meeting a nectar and feedback ends fast shield. 2017. 3 évvel később, ugye? És Indiában vagyunk. És otthon van. Együtt főznek. Jó zene. Na és én vagyok. Yeah, I told you I'm terrible at this. It's easy, Kevin, listen. It's all about temperature control with Doja. A Doját csinálják, emlékeztek? Az apa 3 ilyen Doját fősorolt. Az volt a kedvence, gondolom. First pour water on the stone to reduce the heat. Next, set the fire to the low settings. Okay. Pour the batter. Once since the stone isn't hot, you can spread the batter easily. Add oil around the edges and turn on the heat. Refine the batter and make it easy to flip once the edges and brown. Then it's done. Easy, right? Yeah, for you another disaster coming up. Na, először volt a víz. Igen, aztán le lóra. Meddig kellett várni? Rózsa. Rotate, aha. Forgatni kell. Oké. Most palacsintát csinálunk amúgy? Az a Dózsa. Maxra. Hogy? És kész lett. Hát nem palacsintám, ilyen kis... Hát mint a burrito, és akkor van hozzá 3 ilyen szósz. I did it. Good job. Need to try something harder? Na, valami nehezebbet. Adjál nekem, anya, nehezebbet. Those will be a bit thicker this time, so we can lay all the vegetables. Oh, this is like the pizza, am I right? With all the toppings? Yes! Not really. Nem teljesen pizza. Hogy? Forgatom. Okay, now the toppings. Do I have to add all of them? Actually, you can just add whatever you like. Everyone's item is different. Just make sure to add G first. Na, ezt kell hozzáadni. Oké. És azt rakunk rá, amit akarunk. Green chilies. Chili powder. Onion. Karóta. Hát rakjuk rá az összeset. Jó, kerjük föl. Semmit nem raknál rá? Oké. I think I'm getting the hang of this.
See, I told you it's easy. I haven't made this in a while. This was your papa's favorite. Igen, azt mondtam, ez volt a kedvencem. Curry doja is doja. Is doja with minced meat. Yes, exactly. We are doing it with mutton here, but you can do it with chicken, beef, or whatever you like. Na. Letekerjük. Dózsa butter. Megkevergetjük. Good job, Kevin. Now we can start adding the curry toppings. Like uttapam, you want to add the ghee first. Then add the beaten egg as a coating, followed by the extra curry and finish it with coriander. Jó, tehát először az olajszerűség a ghee-vel, aztán az egg, és a végén a koriander. Tehát ghee, aztán a tojás, aztán a husi, és aztán a koriander. Oké. Forgassuk meg. És legyen kész. Another one down. This is fun! Yes, it really is. Nah. You are doing great, Kevin. You can start your own doja restaurant when you go back. I know, right? I could probably run the best one. If there were restaurants that can serve dojas like this back there. You wouldn't have missed home so much and left, huh? I came here for more than just dojas, Kevin. Oh yeah, of course, I was just joking. Oh. Az apja szemüvege van rajta! Az apja törött szemüvege. Most látom csak. Okay, well, you start eating these. I make the rest and then join you. Oh no, I will do it. Otherwise, they will get cold before you can eat them. Well, won't they get cold for you then? Let me do it this one time at least. Sure, Kevin? Na. Csinálunk még? Áj, de jól néznek ki amúgy. Ama? I have something to show you. A receptes könyve! This is Ama's recipe book. Have you been using it? Wait, I didn't fix some of these. You fixed those too? And you wrote in Tamil? This is great, Kevin. It is all research for that show you are writing? No, Ama. Actually, I quit that job. Oh, why? I couldn't write what they wanted, but vagy I felt like a fraud. Ezt válaszoljuk. I can't just write about dojas, series and musicals. Our lives are more messy than that. And sometimes it's a messy. Sometimes it has people like me. I've acted like being Tamil was inconvenient for me my whole life. But now I'm acting Tamil when it's convenient for me. When there's a job on the line, I couldn't deal with it. Nem vagy igazságos magaddal, vagy... Nem tudom elhinni, hogy ezt hiszed. It's true, Emma. I'm just a tourist. And I wasn't there for you after Appa.
And every time I wanted to apologize, I just felt too guilty to even face you. You've always said you stayed in Canada for me. I know how much it must have hurt you to come back here. How much I must have hurt you. And Appa, it was so sudden. I always thought there would be time to tell him how much he inspires me. Even the stories he made up when I was a child and read them to me until I finally slept. My writing can't hold a candle to that. If I'm writing today, it's because of him. I'm still just trying to catch up to him. That's not why I came here, Kevin. You didn't? I came here because that's what's best for me, and even though it hurts me, it was the best for you. What do you mean? I love living here. The people, my job, my parents, everything. Leaving India was necessary but really hard. I felt bad for leaving. And I missed it so much that I wanted to raise you like we never left here. It must have been suffocating for you. And after Pavalan... Well, coming back here and teaching all these kids has been great. If I had stayed there, I don't think I could have given you the space you needed. Thanks, Amma. How long are you staying for? I don't know, Amma. But this is nice. What about you? Do you think you will ever come back to Canada? I don't know, Kana. But this is really nice. És a maszk. Ez volt a Venba. A hideg kirázott egyébként az utolsó jelenetekben. Tényleg nagyon jó volt. Átértékelődik bennem az, hogy most ez az év játéka, indie játéka, nincs Majuszánt. Az is rohadt jó volt, de ennek egy olyan története volt, egy olyan dolgot hordozott magával, olyan mondani valója volt, ami egy fontos téma, és amiről beszélni kell, és nagyon jól tárgyalta ezt a játék. És ahogy közben végigvezetett minket az indiai kultúrán, az indiai ételeken, az éveken, zseniális volt, tényleg. Úgyhogy ez a játék tényleg megérdemli az év legjobb indie játék a címet, és így van, bárkinek elgondolkodtató lát, még nekem is. Úgyhogy tényleg gyönyörű volt itt teljes egészében az egész. Some Games adta ki ezt a játékot, ha minden igaz. Hát ez lett volna a Venba. Tényleg. Gyönyörű volt.
Igen, és 7 fejezete volt a játéknak, újra lehet játszani, amelyiket csak akarnánk. Tényleg. Nagyon kis jó játék volt erre. 2 órát tényleg nagyon rövid, és nagyon tartalmas, úgyhogy ajánlom nektek is a kijátszását. Ha gondoljátok, tényleg nagyon jó kis játék. Hol van itt a kilépés? Várjál csak. Ja, itt a quiet. Nem veszem észre. Szóval, srácok. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek velem ezt a gyönyörű játékot. Aki még nem töltötte ki az évösszegző kérdőívet, ott a link a chaten. Ott, igen. Szóval töltsétek ki, létszi. És találkozunk jövő héten, amint mondtam. Megindul a 40 vonat, és elkezdjük a Death Strandinget is, úgyhogy ez várható jövő héten. Péntek, szombat, vasárnap, ha minden igaz. Minden másról meg Discordon lehet érdeklődni. Úgyhogy, ja. Srácok, még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Legyetek jók, kitartást mindenkinek a hétre. Jó éjszakát nektek, és találkozunk pénteken. Puszi nektek, sziasztok!